but now you're gone and all I have is time. And though you're not here anymore, I still think about you. Eljöttünk ide Tabarca szigetére, és hát igazából a legnagyobb dolog, amit itt lehet csinálni a napozáson és a küldésen kívül, az még a snorkelezés. Hát a snorkelezés az valójában megvolt, ezt is fogjátok látni, de hát nem teljesen úgy, ahogy mi szerettük volna. Most itt vagyunk a szigetnek most az egyik felén, és át fogunk menni a másik végébe, és ott is megpróbálunk snorkelezni, hogy még több és még szebb halakat lássunk. Így is szerintem elég szépek voltak, illetve most küldtem fel a drónt, úgyhogy lesz egy kis drón felvétel is. I'll never forget you, baby. Oh, I'll never forget you. Oh, I'll never forget you, baby. I'll never forget. Na hát idáig is elég sok szép hallal találkoztunk, de megpróbálunk innen bemenni, és megnézzük, hogy itt milyen halakkal tudunk találkozni. Vannak, de nem a legtöbben. Megyünk a másik oldalra. Hihetetlen, hogy még ennek a kis szigetnek is van elhagyatottabb része. Például itt is sokkal kevesebben vannak. Talányan mondjuk. Ennek parti szakaszon. És a távolban egy targonca-szerűség.
Hát ide csak így tudják elhozni az ételt és egyéb felszereléseket. Ugye csak úgy, hogyha a hajóról lekapolják, általában nagyobb hajóról pakolják le. És hát ezáltal sokkal több targonca és ilyen szállítójármű van. Ahogy tetszik? Szerintem is. Szépen szigetre. És mindenki megtalálja magának azt a kis zubát, azt a kis részét, ahol el tud bújni, és megtalálja magának azt a kis részt, ahol egy kicsit el tud különülni a többiektől. Nagyon meleg van egyébként. Hány fok lehet? Hát 37-38 fok biztos, hogy van. Akkor megközelítőleg egy ilyen 2-2,5 óra múlva fogunk visszaindulni. Arra? Hát arra nem lesz semmi. De nem nézzünk el. Ennyi volt ez a kis Tabarca sziget túra. Én köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Iratkozzatok fel a csatornára, legközelebb újra találkozunk.